Kallantyú a múzeumban, letartóztatták a koronavírus gyanús bűnözőt, virágbolti körkép, hétvégétől már kapható a friss magyar szamóca. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2020. április 23-án 18 óra 5 perckor. A Györffy István Nagykun Múzeum állandó kiállításának tárgyai közül a Kallantyút mutatta be dr. Nagy Molnár Miklós igazgató. A Kallantyút jó részt már csak az idős, földművelő gazdák ismerhetik, a fiatalabbak nem. Ez a kiállításunkban, az állandó kiállításunkban úgy van kiírva, hogy Kallantyú. Ez ennek a hivatalos neve, de tulajdonképpen amikor kitettük, akkor nekem egyértelmű volt, hogy mi ez, hiszen én néprajzkutató vagyok, meg néhány idős földművelő gazdának egyértelmű, hogy mi ez, de ma már a fiatal korosztály nem tudja, meg nagyon sokan nem tudják, hogy mi ez. Az aratás után használták olyan gabonák lógerbe szállítására, melyeket nem kötötten kezeltek, bogyákba raktak. Ez tulajdonképpen az aratás után használatos eszköz. Ugye az aratáskor vannak olyan gabonák, amelyeket kötötten kezeltek és keresztbe raktak, főképpen ezek a kenyérgabonák. Viszont voltak olyan gabonák, amiket nem kötötten kezeltek, hanem bogyákba raktak, kötetlenül kezeltek, és ezeket a bogyákat sokszor a nagyobb mezővárosokban egy lógernek nevezett területre hordtak be, ahol együtt tárolták, az udvarokra, hiszen tűzveszélyesek lehettek, hanem mindenkinek megvolt a maga bogyája. Na most ezt be kellett valahogy hozni. És mivel kötetlen, benne van a nevében is, nincs lekötve, nincs összekötve, nem kereszteket alkottak, valahogy rá kellett erősíteni a szekérre, de a szekér is egy érdekes jármű volt. A szekér az néhol taligának is hívják, meg bolondkocsinak is hívják. Ugyanis ez nem egy rendes szekér, hanem egy szekérnek az eleje, a szekérnek az első tengelye az egyik, az első tengelye, a hátsó tengelye, az pedig általában a duplája az első tengelynek. És azt, a kettőt egy petrencszerúd, egy-egy, tehát két petrencszerúd, vagy esetleg középen egy harmadik, kötötte össze a hátsóval. A hátsó tengely levehető volt. Tehát ezzel, amikor megcsinálták a bogját, alátolattak ezekkel a petrencszerúdakkal, megemelték, és akkor rátették a tengelyt. És ezzel szállították be a bogját a lógerbe. Igen ám, de hát menet közben fújhatott a szél, meg le is eshetett. Hát ehhez kellett a rögzítés. Rögzítéshez meg vagy kötelet használtak, de nem volt kötél, akkor sodortak maguknak, és ennek, hogy ráhúzzák a bogját, hátul és elől lekössék, hogy lejöjjön, ezzel a kallantyúval tekerték meg, és így feszítették rá a bogját a szállítóeszközre. Ez a kallantyú. Letartóztatták a koronavírus gyanús bűnözőt. A Szolnoki Járási Ügyészség indítványozta a Szolnoki Járásbíróság nyomozási bírójánál egy nagykörűi férfi letartóztatását. Az indítvány szerint a férfi 2020. április 19-én szabadult egy korábbi pénzbüntetést átváltoztató szabadságvesztéséből. Otthonába érve értesítette a mentőszolgálatot, hogy a koronavírus tüneteit észleli magán, ezért őt beszállították Szolnokra, a kórházba. A férfi a kórházban agresszíven viselkedett, szitta az egészségügyet, és trágár szavakkal illette a kórház dolgozóit. A vizsgálatok egy részének elvégzése után a férfi úgy döntött, hogy nem várja meg a végét, és távozik az épületből. Zárójelentés hiányában azonban a biztonsági őr nem engedte ki, és visszakísérte a vizsgálatok helyszínére, ahol ismét agresszív magatartást tanúsított, ezért az egyik beteghordó figyelmeztette, hogy fejezze be és várjon türelemmel. A gyanúsított ekkor a beteghordó felé lépett és megpróbálta őt ököllel megütni, akinek sikerült az ütés elől kitérni. A sértett ezután lefogta a hőbörgő elkövetőt, amíg a biztonsági szolgálat meg nem érkezett.
A beteghordó, mint egészségügyi dolgozó, közfeladatot ellátó személynek minősül, ezért a gyanúsítottat a nyomozóhatóság közfeladatot ellátó személy elleni erőszak büntette miatt hallgatta ki, gyanúsítottként vette őrizetbe. Az ügyészi indítvány szerint a gyanúsított esetében fennáll a bűnismétlés veszélye, hiszen többszörösen büntetett előéletű, jelen cselekményét is felfüggesztett szabadságvesztés hatája alatt követte el. A gyanúsítottal szemben a szökés, elrejtőzés veszélye is megállapítható. Az 1-től 5 évig terjedő szabadságvesztéssel büntethető bűncselekményt kihirdetett veszélyhelyzet idején a vírushelyzet felszámolásán dolgozó és ezért fokozott büntetőjogi védelmet érdemlő dolgozó sérelmére valósította meg, erre tekintettel szükséges vele szemben a legsúlyosabb kényszerintézkedés kiszabása. A Szolnoki Járásbíróság 2020. április 22-én egy hónapra elrendeltem a középkorú férfinak a letartóztatását. Az ügyészség tudomásul vette a végzést. A gyanúsított és védője azonban elsődlegesen szabad lábra helyezés, másodszorban enyhébb kényszerintézkedés elrendelése érdekében fellebbezett, így a kérdésben az ügyben másodfokon eljáró szolnoki törvényszék mondja ki majd a végső szót. Az ügyben a szolnoki rendőrkapitányság közfeladatot ellátó személy elleni erőszak büntette miatt folytat nyomozást. A koronavírus járvány megfékezésére tett intézkedések miatt egyre több ágazat, így a virágipari szektor is megrogyott a járvány terjedése miatt. Azt, hogy mire számíthatnak a következő hónapokban a virágboltosok, még egyelőre nem tudni. Hogy pontosabb képet kapjunk, annak jártunk utána, hogy milyen károkat tapasztalnak a virágágazat szereplői, illetve hogyan vészelik át a veszélyhelyzet okozta károkat. A részletekről Túri Imréné Zsuzsát, karcagi virágboltost kérdeztük. Természetesen mi is alkalmazkodunk a kormányrendeletben megfogalmazott nyitvatartáshoz. A tapasztalatom az, hogy a vevők is betartják azokat az ajánlásokat, amelyeket az operatív törzs megfogalmazott. A virágos szakmára nem vonatkozik az életkor behatározás, az élelmiszerek és a drogériák az egyéb helyekhez, tehát ide jöhetnek egyértelműen kortól függetlenül. Azt kell róla tudni, hogy azért most bennünket nagyban érint a virág vásárlás szokások visszaesése. Ez egyértelműen érződik a kínálaton, azért, vagyis nem is a kínálaton is ugye észrevehető, de viszont a virágkeresleten is észrevehető egyértelműen. Mert most előtérbe helyezték az emberek az élelmiszert a napi fogyasztási cikkek beszerzésére. De attól függetlenül én úgy gondolom, amit én magam tapasztalok, hogy a temetés az még azért az ott van. Ott a családok, hogy nyilván, ha le is van szűkítve a temetésnek a létszáma, tehát hogy azt elmondhatjuk, hogy max. 15 fő vehet részt a temetésen, és ennek megfelelően a koszorúknak a mennyisége, azon egyértelműen érzékelhető az, hogy kevesebb koszorú fog készülni. Tehát akik kérnek koszorút, azok viszont annak megfelelően, tehát a vég tisztelet adásában, tehát mindenki, tehát akkor nem sajnálja a pénzt. Tehát az legyen szép és elegáns, ha már szűk családi körben is van temetve. Mint megtudtuk, a virág nagy kereskedésekből is akadályba ütközik az áruk beszerzése. Itt el lehet mondani egyértelműen, hogy igen, ez is akadályokba ütközött, tehát hogy az importszállítás az egyértelműen megszűnt, és maradtunk csak a magyar termelésben előállított vágott virágok és a cserepest. Én úgy gondolom, hogy a kertészeknél is, és a vágott virágoknál is, hogy most azért mi vagy visszaesett a kereslet, tehát így nekik nagyon sok olyan plusz adódott, amit ugye nehezen tudnak ugye nyilván eladni, és most ugye ehhez nekünk magunknak is, ugye ehhez alkalmazkodnunk kell a kialakult helyzethez, és bízunk benne, hogy azért ez
Most időt nem tudunk behatárolni, de azért hamarosan majd visszaáll. Addig pedig csak próbáljuk azt, hogy fenntartani az üzletet, és a vevő igényeit addig is kielégíteni. Nagyjából mintegy 70%-os kiesésre lehet számítani. Az anyák napja, a ballagás is sajnos mind ebben az időszakban van. Várhatóan ebben az évben, mivel a ballagás sem kerül megtartásra, ezért még fokozattabban érezhető lesz a hiány, fogalmazta meg gondolatait a virágkötő. Most azért a virágos szakmának a nagyobb bevételét, az éves, én mondhatom azt, hogy legalább a 70%-a hozza a tavaszi elindulást. Tehát ez a palánta növényekre vonatkozik, a ballagási időszakok egyben az anyák napját, tehát itt most minden egyszerre indult volna, tehát ugye ez most a virágos szakmában, ez egyértelműen nagyon nagy visszaesést fog hozni. Hát igazából én úgy gondolom, hogy ez... Most a tartalékokat kell, hogy fel rendezgessük addig, míg ez a helyzet visszáll. A virágkötő elmondása szerint, ha valaki mégis szeretne virágot vásárolni, akkor általában a színes, tavaszi növényeket keresik, a temetéseknél a hagyományosan megszokott virágokat részesítik előnyben, mint a krizantén, a lilium, de szeretik az orchideát is. Zsuzsa elmondása alapján azért sem szabad teljes mértékben lemondani a virág beszerzéséről a vásárlóknak, mert nem csak az otthonunk ékes dísze lehet, hanem ebben a nehéz időszakban a lelkünket is melengeti egy-egy mutatós darab. Már kapható lesz hétvégétől a friss magyar szamóca a piacokon, a zöldségeseknél és az áruházakban, a hazai termés várhatóan június közepéig végéig kitart majd. Idén az enyhe tél és a tavasz kedvezett a szamócának, így a legtöbb termelő jó minőségű és bőséges termésre számított a fagyok ellenére is. Az első epret, igazából ebből még nincsen akkora mennyiség, ezt mindet el szoktuk tudni adni. Majd a döpping még később kezdődik. A piacokon jelenleg elsősorban kilózott lédi kiszerelés fogy, az áruházakban továbbra is 250-500 g-os zárt csomagolású termékek kaphatók, de igény mutatkozik a családi csomagokra, azaz a 2 kg-os kiszerelésekre is, ez utóbbit vélhetően a járvány okozta keresletváltozás indokolta. Még a mai napon kezdjük meg az eperárusítást, olyan a magyar epernek olyan 4000 forint körül lesz kilója. Függ majd a nagyságtól, olyan 3-4 ezer forint között az apróbbak olcsóbbak lesznek, a nagyobbak olyan 4 ezer forint körül lesz kilója. A magyar szamóca a kereskedelmi forgalomban három fázisban érkezik. A héten a részben fűtött fóliasátras termés, majd utána április végével, május elejével a bakhátas, fátyol fóliás termőterületekről, és május közepétől nagy mennyiségben a szabadföldi szamóca. Ez a fólia annyival jobb, hogy ez dupla fólia, két vázon, közte van 15 cm légrés, ami szigetel. Ez körülbelül 10-15 fokkal van melegebb egy ilyen fóliába, mint a sima egysoros fóliába. Ezekben a fóliákban érik még most az eper, ebből nem sok van Magyarországon, meg a fűtött fóliák. A sima egysoros fóliákban legtöbb részén a hajnali fagyoktól elfagyott a virág, elfagytak a kiseprek. Szerintem nem lesz annyi termés, mint az előző években volt. A tavalyi adatok alapján a magyarországi üzemi szamóca termőterület mintegy 650 hektár lesz, az időjárás függvényében pedig évente 8-10 ezer tonna áruterem. A termőterület 20-20%-a Bács-Kiskun és Pest megyében található, mellettük még Győr-Moson-Sopron, Szabolcs-Szatmár-Bereg és Somogy megyében van nagyobb termőterület. Az országban lévő termőfelület hozzávetőlegesen fele fóliasátras hajtatás. Magyar eper annyiból jobb, mint a külföldi, hogy ez itt érik meg a fóliába, nem a kamionba, mert a külföldit azt ilyen félzölden szedik le, amíg nincsen íze, mert ha ilyen állapotba szednék le, akkor túlérik, mire mondjuk Görögországból egy hét alatt itt a határon, nem tudom mennyit kell várakozni most a kamionoknak, de lehet, hogy sokat.
Számos termelő tervezi, hogy Szedd Magad akciót indít majd, természetesen az egészségügyi előírásokat betartva, komoly egészségügyi szabályok mellett. Többen gondolkodnak házhoz szállítás elindításában, de ez az 500 g-os csomagok kiszállításánál nem igazán gazdaságos, az alacsony üzemanyagár ellenére sem. Kedves nézőink! Napi hírműsorunkat a Nagykunsági Híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcaktv.hu weblapon. Vigyázzunk egymásra, maradjunk otthon. Viszontlátásra!